Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket. Háború van, sokan ennek a gondolatában indíthatták a mai napot, végigörvegelte főleg a közösségi média felületeket. Mindezt ugye annak a hírére, hogy tegnap este Oroszország bejelentette, hogy elismeri az ukrajnai szakadárrégiók függetlenségét. Egyesek szerint azonban ez még nem jelzi a háborút, csak talán a háború kezdetét. Mások szerint pedig azt mondják, hogy Oroszország ezzel a mestertervel próbál egyfajta presztízsveszteség nélkül kilépni a már nagyon mély konfliktus zónából. Hogy hol tartunk most, és mi várható ezek után, ezt próbálom meg kideríteni ma este itt a 24 pluszban, de műsorunk második részében hazai témát is hozunk Önöknek. A várva várt kis- és középvállalkozások számára bejelentett uniós támogatási forrás lehetőségről lesz szó. Tartsanak tehát velem a következő 27 percben. Most pedig egy rövid bejátszásban mutatjuk első témánkat. Vlagyimir Putyin orosz elnök tegnap elismerte a kelet-ukrajnai többségében orosz ajkúak lakta szakadár-ukrajnai régiók, a Donyecki és a Luhanszki népköztársaságok függetlenségét és úgynevezett orosz békefenntartó erőket vezényelt a térségbe. A már-már háborús helyzetet teremtő döntést szinte egyhangulag ítélte el a nemzetközi közösség. Elemzők szerint két forgatókönyv van a legvalószínűbb. Amennyiben Oroszország igényt tart a teljes Donyeck és Luhanszk megyékre, azaz az ukránok által lakott területeket is megtámadja, akkor háború lesz. Amennyiben Moszkva megelégszik a most függetlennek nyilvánított oroszok által lakott területekkel, akkor megúszhatja a nyugati államok gazdasági szankcióival és a nemzetközi közösségek rosszallásával. És köszöntöm az első meghívottamat, aki az interneten keresztül csatlakozott műsorunkhoz, dr. Rácz Andrást, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Stratégiai Védelmi Kutatóintézetének a tudományos munkatársát. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Rácz úr, kezdjük talán azzal, hogy ezzel a fajta mindent felrugó és megszegő, minden egyezménnyel szembe menő orosz döntést hogyan értelmezzük? Azt csinál Oroszország jelen pillanatban, amit akar a világgal szemben? A helyzet az, hogy a bejátszás óta eltelt 24 órában a helyzet lényegesen romlott. Tehát ma este Vlagyimir Putyin orosz elnök felhatalmazást kért és kapott az orosz parlamenttől arra, hogy külföldön Ukrajna ellen bevesse az orosz reguláris haderőt. Tehát mostantól nem csak a katonai képességek állnak rendelkezésre egy ukrajnai támadáshoz, ugye nagyjából 190 ezer orosz katonával felsorakoztatva Ukrajna határai mentén, hanem már a felhatalmazás is megvan arra, hogy nagy léptékű támadást indítsanak. Úgy tűnik, hogy az orosz vezetés úgymond beárazta a lépésének a nemzetközi következményeit, ideértve a várható nemzetközi szankciókat is. Tehát mostantól még természetesen lehet reménykedni abban, hogy nem indul a támadás, de ha ez mégis megindul, onnantól a katonai logika fog érvényesülni, a szankciók tehát büntetni tudnak ugyan, de elrettenteni, hogy a támadást megakadályozni már nem. Tehát körülbelül itt tartunk most. Tehát már nincs semmilyen fajta diplomáciai eszköz, vagy szankció annak érdekében, hogy az orosz támadást, azaz, hogy a háborút megállítsák. Ezt ugye teljes bizonyossággal addig nem lehet kijelenteni, amíg meg nem indul a támadás, de minden esetre a kelet-ukrajnai rendezés egyetlen eddigi létező rendezési keretéről, a minszki megállapodásokról Oroszország ma hivatalosan is kijelentett, hogy a minszki egyezmények már nem léteznek, és hogy Oroszország a továbbiakban nem diplomáciai megoldást keres. Ilyen felhatalmazás, hogy az orosz haderőt külföldön bevessék, ilyet Putyin utoljára 2014 tavaszán kért az orosz parlamenttől, ugye amikor a Krím-félsziget kapcsán megindította a támadást, és aztán megszállt, és onnektálta a félszigetet. Ukrajna kapcsán most másodjára történik ilyen, nem jelent jót. Tehát nem mondhatjuk azt, amit a mai elemzésekben olvashattunk több helyen is, hogy ezzel a két régiónak a függetlenítésével és elismerésével Oroszország leáll, és nem akar tovább lépni Ukrajna területén, hanem most már este egyértelmű, hogy Oroszország nem csak ezt a két régiót akarja, hanem Ukrajnát. Igen és nem. Tehát arra valóban nem nagyon van esély, hogy Oroszország mostantól leállna. Ami az orosz célokat illeti, ez egy picit bonyolult, de azért próbáljuk meg. A két régiót elismerte ugyan, de nem egyértelmű, hogy milyen határok mentén.
A szakadárok ellenőriznek valamekkora területet. Ez legyen mondjuk az egyes variáns. A saját alkotmányuk szerint nagyjából kétszer ekkora területet szeretnének ellenőrizni, mert korábban nagyobb területeket ellenőriztek, ez a kettes variáns. És van egy harmadik verzió is, hogy Ukrajna két teljes keleti megyéjét, a Donyecki és a Luhanszki megyét, mindkettőt teljes egészében maguknak követelik. Az ideális az lett volna, hogyha Oroszország marad az egyes variánsnál, hát ideális idézőjelben nyilván a körülményekhez képest. Tehát Oroszország marad az egyes variánsnál, elismeri a két szakadár területet azzal a területtel, amit éppen most ellenőriznek, a többit pedig nem firtatjuk. De nem ez történik, vagy a kettes, vagy a hármas variáns fog érvényesülni. Az orosz vezetés egyértelművé tette, hogy itt a szakadárokat az általuk követelt területek mentén ismerik el, ez pedig háborút jelent Ukrajna ellen. Itt szankciókat emlegetett mai nap folyamán mindenki, mindenféle szankcióról hallhattunk már. Ez megállíthatja Oroszországot, vagy ennek tudatába lépnek, és megvan erre a stratégiájuk már? Úgy tűnik, hogy ennek tudatában lépnek. Ugye mai nap legfontosabb fejleménye a szankciós fronton az, hogy Németország bejelentette, hogy az északi áramlat 2 gázvezetéket a továbbiakban nem fogja üzembe helyezni, tehát az északi áramlat 2 projekt gyakorlatilag véget ér. Ezzel Oroszország elvesztette talán a legfontosabb befektetési pillanatnyilag az Európai Unió területén. Innentől nagyon sok veszteni valója már nem maradt. Nem gondolom, hogy lehetne olyan szankciót hozni, amelyek megállítanák még az orosz szándékot. Hozzá kell tenni, hogy az Egyesült Államok által hozandó szankciók, amit majd csak most fogunk tudni, hogy az idő eltolódás miatt. Ezzel együtt nem vagyok túl optimista. Tehát a szankciók nem állíthatják le ezt a folyamatot. Lát ön arra bármilyen fajta eszközt vagy esélyt, hogy ezt a folyamatot leállítsák, azaz, hogy ne legyen a szószoros értelembe vett háború Ukrajna területén? Ugye nyilván nem látunk bele az orosz vezetés fejébe. Ez mostantól rajtuk múlik. Ha azt a döntést hozzák, hogy támadni kell, akkor nem hiszem, hogy ők attól el lehet rettenteni a továbbiakban. A diplomáciának nyilván a legutolsó pillanatig van hely, tehát csodában lehet reménykedni, de jelen pillanatban sajnos nem úgy néz ki a helyzet, hogy itt bármiféle csodára sor kerülne. Egyébként a tegnapi nap óta is intenzív harcok folynak a Donyeck medencében az oroszok által támogatott szakadárerők és az ukrán hadsereg között. Tehát nem néz ki egyelőre, nem látszik az a lehetőség, hogy hogyan lehetne elkerülni azt, hogy miután Putyin felhatalmazást kért arra, hogy bevesse a hadsereget, és megkapta ezt a felhatalmazást, hogy ezek után ne vesse be. Nagyon furcsa lenne. Egy ilyenfajta háború mit eredményezhet a környező országok számára? Itt gondolok Románia, Magyarország és számtalan ország számára, de hogy az elsődlegesen legérintettebb területek számára mire számíthatunk a közeljövőben? Külön kell kezelni a NATO tag országokat és a nem NATO tag országokat. Ha elindul a háború, ez jó eséllyel meg fog maradni, sőt teljesen biztosan meg fog maradni, az elején biztosan. Egy orosz-ukrán regionális konfliktusnak, illetőleg Belarusz még érintett lesz, mert ugye Belarusz területén is kb. 30 ezer fő orosz katona van felsorakoztatva. De ezzel együtt meg fog maradni egyelőre biztosan orosz-ukrán-belarusz regionális konfliktusnak. Közvetlen katonai érintettsége tehát a szomszédos NATO tagországoknak, így Romániának, Magyarországnak, Szlovákiának, Lengyelországnak nem lesz. Ezzel együtt indirekt hatások természetesen érvényesülni fognak. Első körben a várható nagy léptékű menekült hullám, lesz számos gazdasági következmény, és hát nyilván komoly humanitárius katasztrófa. Azon túl is, hogy alapvetően a regionális biztonság szempontjából nagyon-nagyon nem kedvező fejlemény, ha az ember szomszédjában háború van. Ezzel együtt azt kell látni, hogy Oroszországnak nincs szándéka arra, hogy a konfliktus kiterjessze a NATO tagállamok területére. Tehát Oroszország, akkor azt mondhatjuk, hogy jelen pillanatban Ukrajnát akarja, és ez tiszta és világos. Igen. Tehát, hogy nem akar nagyobb volumenű háborút, de Ukrajnát akarja. Ugye most február 22-én este, magyar idő szerint 7 órakor ezt lehet elmondani, nagyon-nagyon gyorsan változnak a fejlemények. Ezzel együtt az orosz hadsereg jelen pillanatban egy Ukrajna elleni háborúhoz van felkészülve, felvonultatva, erre készülnek. Egy NATO elleni háború egészen másképp néz neki. Nem látszik, hogy ez lenne a céljuk. Ez a történet számukra Ukrajnáról szól, ezt megerősítette Putyin elnök tegnapi beszéde, a ma esti újabb beszéd, és ugye a felhatalmazásban is azt szerepelt, hogy Ukrajna ellen vetné be az orosz haderőt.
Köszönöm szépen, hogy válaszolt kérdéseinkre, és hát ha így halad ez a helyzet, biztos vagyok benne, hogy fogunk erről akár holnap is beszélni még. Köszönöm, hogy itt volt velünk. Köszönöm szépen a meghívást. Szép estét. Viszontlátásra, szép estét. És igen, ahogyan ígértem, egy hazai témával is készültünk ma estére, és pedig pozitív témával, azaz remélem, hogy sokkal pozitív kicsengése lesz ennek, mint a témánk, a mai műsorunk első része. Egy rövid bejátszásban mutatjuk, hogy miről is lesz szó. Közzétette az Európai Beruházások és Projektek Minisztériuma a mikro, kis és közepes vállalkozásokat támogató kiírás pályázati útmutatóját. Összértéke körülbelül 358 millió euró, azonban az összeg utóbb még 20%-kal megtoltható, így akár a 430 millió eurót is elérheti. A pályázat segítséget nyújt a mikro, kis és középvállalkozásoknak abban, hogy környezettudatosabb legyen a működésük, és a digitális átállást is megvalósítsák. Emellett céljuk segíteni a koronavírus járvány miatt nehéz helyzetbe került cégeknek is. A pályázaton olyan vállalkozások vehetnek részt, amelyek a járvány által leginkább sújtott ágazatokban tevékenykednek, mint például a feldolgozóipar, az építőipar, a szállítás és raktározás, oktatás, egészségügy, kulturális és előadó művészetek, valamint vendéglátóipar. Az érdekeltek legkevesebb 50 ezer, legtöbb 1 millió euróra pályázhatnak. A pályázatok leadása a tervek szerint március 21-én kezdődik, és március 25-én zárul le. Köszöntöm Hegedűs Csillát, az Európai Alapok Minisztériumának államtitkárát, aki szintén az interneten keresztül csatlakozott ma esti beszélgetésünkhöz. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Kezdjük talán azzal, államtitkár asszony, hogy jól tudom azt, jól érezzük a levegőben, hogy nagyon várják a kis- és középvállalkozások ezt a fajta támogatási, finanszírozási lehetőséget? Így van, már nagyon régóta készülünk ezzel a kiírással. Nyilván az EU-s alapok bürokráciája erre a folyamatra is rányomta a bélyegét, azonban azt is el kell mondanom, hogy nagyon sokat konzultáltunk az üzleti szféra képviselőivel, hiszen eredetileg egy picit másfajta kiírást képzeltünk el, azonban ők nagyon határozott véleménnyel érkeztek hozzánk, számtalan konzultáció volt, és ez a végeredmény, tehát az összeg az nem változott, 358 millió EU-s támogatás, ami azt jelenti, és ez az igazán kedvező feltétel, hogy a mikrovállalkozások számára 5%-os önerő kell, a kisvállalkozások számára 10%-os, a közepes vállalkozások számára a kisvállalkozások számára 10%, a közepesek számára 15%, és nyilván a tájékoztatót, a pályázási feltételeket, azokat már megjelentettük a honlapunkon, éppen azért, hogy mindenki tudjon felkészülni, és úgy, ahogy a bejátszásban is hallottuk, minden valószínűség szerint március 21-én hirdetjük meg a pályázatokat, 5 napon keresztül lehet leadni őket, utána következik 2 hónap, ami alatt értékeljük ezeket a pályázatokat, hiszen, és ez a másik jó hír, június végéig le is kell szerződnünk ezeket a pályázatokat, a sikeres pályázatokat nyilván. Engedje meg, hogy rákérdezzek arra, hogy mit is jelent, és hogyan dőlt el, hogy melyek azok a területek, amelyek a leginkább sújtottak voltak 2019 óta, ugye a járványhelyzet megjelenése óta, hiszen feltehető az a így is a kérdés, hogy van-e olyan ágazatterület, amit nem sújtott a járványhelyzet? Nyilván az Európai Bizottság a REACT-EU programjában kidolgozta, hogy melyek azok a területek, amelyeket támogatni szeretne. Ilyen értelemben Románia is ugyanehhez a logikához kellett csatlakozzon. Főleg a termelésre akartak koncentrálni, és emiatt vannak ezek a kódok, a cégek kódjai, akik pályázhatnak erre a pályázati forrásra. Azt is kell tudnunk, hogy azért már voltak támogatási lehetőségek ezelőtt is, viszont nem ekkora összegben, és ugyanakkor újdonság az is, hogy az EU bevezette a zöld feltételeket, ugyanúgy, ahogy az országos helyreállítási tervben is.
Ilyen értelemben azok a cégek, akik csak azok a cégek pályázhatnak, akiknek 2020-ban a bevételük, a forgalmuk az kisebb volt, mint 2019-ben. Ez egy nagyon-nagyon fontos kitétel. A másik kitétel viszont az, hogy mindazok az eszközök, mindazok az intézkedések, mindazok a befektetések, amelyeket szeretnének megvalósítani, azoknak zöldnek kell lenniük. Tehát ilyen értelemben, ha valaki egy épületet fel akar újítani, teheti ezt akkor, ha ehhez nem kell építési engedély, és ezzel segít abban, hogy energiahatékonyabbá váljon az épület. Mondok egy példát, például napelemeket szeretne vásárolni. Vagy pedig azok a felszerelések, azok az eszközök, amiket megvásárol, azoknak zöld bizonylattal kell rendelkeznie, tehát itt jelentkezik először, ha úgy tetszik, Romániában ez az első pályázat, amiben a Do Not Significant Harm, azaz ne károsítsuk a környezetünket elv megjelenik. Ez minden további EU-s pályázatban jelen lesz, és ez az, amiről egy részletes útmutatót tettünk ki a honlapra, hiszen mindenki számára új ez a dolog, és ezért nem lesz könnyű, nem irigylem a pályázókat, viszont ők is pionírok lehetnek, és tulajdonképpen ők lesznek az első csatlakozók az európai zöld megállapodáshoz. Gyakorlatilag ez a zöld azt is jelentheti, hogy megpróbálom lefordítani itt úgymond az én nyelvemre, hogy egy feldolgozó ipari egység, aki mondjuk fejleszteni akar, pályázhat olyan új gépekre, amelyek már úgymond zöld minősítésnek megfelelnek, és ezzel elnyerheti a maximális pontszámot akár. Így van, tehát a maximális pontszámot akkor nyerik el, hogyha 90%-ban zöld a beruházásuk. Ezt azért nem könnyű elérni, de 70 pont fölött már nyertesek lehetnek a pályázatok. Nyilván lesznek olyanok, akik például autót szeretnének vásárolni, hiszen ehhez van szükség. Erre van szükségük a cégük működéséhez. Ez lehet elektromos autó, vagy lehet például hibrid autó. Vagy, de ha már arról van szó, hogy mire pályázhatnak, akkor tudnak pályázni különböző számítógépes szoftverekre, licenszekre, ez a pályázat 20%-át teheti ki. Tehát apropó, mert beszéltünk arról, hogy digitalizáció. Tehát mindenképpen a zöld beruházást azt 40 ponttal pontozzuk, és még egy feltétel van, hogy a projektnek innovatívnak kell lennie. Na most az innovatív azt jelenti, hogy mást termel, más termékei vannak, mint amik eddig voltak. Tehát ez nem azt jelenti, hogy most világviszonylatban újdonság kell legyen, hanem saját magához képest kell újdonságot hoznia. El kell mondanom azt, úgy, ahogy ön is mondta az elején, hogy óriási az érdeklődés erre a pályázatra. Nem irigylem a kollégáimat, akiknek ezt el kell bírálni, viszont nagyon fontos lépést teszünk végre, és ezt már nagyon sokan várják, hiszen azt látjuk mindannyian, a saját bőrünkön is érezzük azt, hogy mennyire hátráltatta, mennyire rossz hatással volt az itthoni, és nem csak cégekre a koronavírus járvány, és tulajdonképpen ez egyfajta mentőv azért, hogy a nagyon-nagyon negatív gazdasági hatásokban tudjunk egy kicsit segíteni. Úgy, ahogy elhangzott a bejátszásban, 50 ezer euró és 1 millió euró között lehet pályázni, az éves forgalom ötszörösét pályázhatja meg egy cég, és én úgy gondolom, hogy ezzel nagyon-nagyon sok cégen, a számításaink szerint minimum 1000 cégen tudunk segíteni Romániában. Igen, ez lett volna a kérdés, hogy ebbe a keretösszegbe hány vállalkozás férhet bele, de akkor 1000 az a minimum, aki támogatást is kaphat a pályázata révén. Itt, ahogy említette, a zöld és környezettudatos beruházásokat, ugye rengeteget olvashattunk az elmúlt időszakban arról, hogy az Európai Unió alappillére a környezetbarát, környezettudatos fejlesztés, és hát erre külön forrásokat szánnak a következő években, illetve az országos helyreállítási terv keretén belül is a zöld és környezetbarát megoldások és fejlesztések prioritást élveznek minden egyes fejlesztési területen. Ezzel a pályázattal igazából elindul Romániában is egyfajta új irány és új céloknak a megfogalmazása.
fel kell akkor készülnünk arra, hogy a következő években az rúg labdába, legyen az önkormányzat vagy vállalkozó, aki környezettudatos és zöld irányba akar fejleszteni és tud mozdulni? Igen. Tehát ugye az Európai Bizottság, az Európai Unió kitűzte maga elé azt a célt, hogy az Európai Unió gazdasága 2050-re klímasemlegesen működjön. Ez az úgynevezett zöld átállás, vagy a Green Deal. Na most ezt akkor, amikor az országos helyreállítási terven dolgoztunk, ez az úgynevezett do not significant harm, tehát ne károsítsd a környezetedet elv mentén kellett megtennünk, és ez egy óriási kihívás elé állította a minisztériumokat, akik a projektjeiket előkészítették, hiszen alapvetően nem voltunk, és nem vagyunk, ez az igazság, felkészülve erre a feltételrendszerre. Az Európai Bizottság is még dolgozik rajta, tehát azért még nincsen minden kidolgozva, azonban azt tudjuk, hogy például az önkormányzati alapban, amit Cseke Attila miniszterünk harcolt ki, abban csak olyan beruházások lehetnek, amelyek zöldek. Azaz, vásárolhatnak az önkormányzatok zöld autóbuszokat, vagy pedig változtatnak a közlekedési rendszeren, hogy csak egy egyszerű példát mondjak, tehát okos közlekedés kell legyen, tehát nem az van, hogy minden jelzőlámpánál állunk és burogtatjuk az autót, hanem kellene legyen egy zöld hullám. Na most ez nem olyan nagy veszizdás, csak éppen az az illető, aki beállítja a jelzőlámpákat, az kell tudja, hogy van egy ilyen, hogy zöld hullám. De ugye nyilván támogatni fogjuk a bicikliutaknak is a megépítését, mert Vásárhelyen és Kolozsváron is mindenhol időnként el tudsz indulni biciklivel 1-2 kilométert jó esetben, és utána hirtelen megszűnik a bicikliút, tehát azt akarják, hogy tudjunk biztonságos körülmények között biciklizni. Illetve nagyon fontos komponense ugyancsak ennek az önkormányzati alapnak illetve a felújítási hullámnak nevezett programcsomagnak az épületek felújítása, vagy esetleg új épületek építése. Na most, itt van az egyik legérdekesebb dolog, mert itt ki van találva egy olyan standard, amit úgy hívunk, hogy ENZE plusz, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag az épületek nulla energiát kell használjanak. Tehát lehet ez napelem, lehet ez okos fűtő-hűtőberendezés, lehet okos világítás, ugye, ami azt jelenti, hogy ha kimentünk az illető szobából, irodából, bármiből, akkor nem ég tovább a villany, és a lista még folytatódhat. Ez óriási kihívás elé állítja a tervezőket, mert hogy ezzel megint nem voltunk megszokva. Tehát picit az az érzésem, mint a második világháborúban Japán, aki ugye addig a feudalizmusban élt, és utána hirtelen megérkezett a 20. századba, tehát nálunk is ilyen lesz. Egyszerűen én falun lakom, én nem tudom elképzelni azt, hogy az én falustársaim, és jó magam is, hogy fogjuk ezt az óriási lépést megtenni, de azt kell mondanom, hogy ha valamennyit elmozdulunk ebbe az irányba, ha elkezdünk ezek mentén, az elvek mentén élni, dolgozni, kezdjük a szelektív hulladékgyűjtéssel, és végezzük akár azzal, hogy világítunk, hogyan fűtünk, akkor lényegesen hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy tényleg 2050-re klímasemlegesek legyünk. Nyilván, hogy ez fájdalommal fog járni. Fájdalommal fog járni, mert a szénbányákat azt akarja a bizottság, hogy bezárjuk, azt akarja, hogy ne fűtsünk gázzal, éppen ezért jelentette be ugye Cseke Attila miniszterünk, hogy akkor országos forrásokból fogjuk fedezni azt, hogy azért mégiscsak az ország ne csak 40%-a legyen rákötve a gázhálózatra. Szóval itt azért érdekes ez a mérleg, de mindenképpen a következő EU-s programok ezt a fajta zöld átállást fogják támogatni. Igen, sokunkban felmerül a kérdés, hogy egyfajta sci-fi az, amit itt akár ön is felvázolt, hogy igen, minden okos és zöld irányba mozduljon el Romániában, abban a Romániában, ahol sok településen még esetleg nincs folyóvíz, a szennyvízhálózat nincs kiépítve, és a fűtésrendszer is igazából külön megoldásokat igényelt helyi szinten. Szóval ennek tudatában, amiben élünk nap mint nap, mennyi idő kell ön szerint, hogy valóban elmondhassuk azt, hogy elindultunk ezen az úton, és látjuk ezt az utat, azaz a megvalósíthatósági részét Románia szempontjából?
Az országos helyreállítási tervben ugye sokan mondták azt, hogy innen tovább már nem lehet például fával fűteni. És ez egy nagy butaság, amúgy szó sincs erről, viszont az illegális fatermelés visszaszorítása tényleg benne van az országos helyreállítási tervben. És látjuk azt Táncos Barna miniszterünknél, hogy a Szumál 2 rendszerrel, vagy rendszer segítségével elég nagy százalékban sikerült már ezt visszaszorítani. Na most, ezt azért mondom, mert van nagyon-nagyon sok berögzött szokásunk. Nyilván, hogy a kulcsa ennek a rendszernek a megvalósíthatósága szempontjából az, hogy mindaz, amit el akarunk érni, az anyagilag megengedhető legyen. Kifizethető, megfizethető legyen. Tehát ha nekem nem kerül többe egy 50-es égő vagy egy 100-es égő, mint egy okos égő, ha nem kerül többe nekem az a felszerelés, mint az új felszerelés, a zöldebb felszerelés, mint az, ami eddig volt, akkor nyilván, hogy senki nem őrült meg, és nyilván a zöldebb megoldást fogja használni. Na most ehhez viszont nagyon komoly kormányzati politikát kell mellé rendelni, és azt kell mondanom, hogy nagyon sok esetben mi elfogadjuk az EU-s alapelveket, irányelveket, azonban nem tesszük igazából magunkévá. Tehát nem válik a mindennapjaink részévé. Így az oktatásnak is óriási szerepe van. Tehát ha a kérdésre válaszolva, én nem hiszem, hogy az én generációm az óriási változásokat fog megélni, viszont bízom abban, hogy a gyermekeink generációja az már sokkal környezettudatosabb, sokkal zöldebb, sokkal klímaérzékenyebb életet fog élni, mint mi éltünk. Így legyen, elindulunk tehát egy úton, aminek reméljük, hogy ha nem is mi, de a gyermekeink fogják látni majd a gyümölcsét. Én köszönöm szépen, hogy itt volt, és várjuk még az Erdély Magyar Televízió stúdiójába is. Szép estét a viszontlátásra! Nagyon szépen köszönöm a meghívást, szép estét kívánok mindenkinek! Köszönöm önöknek is, hogy velünk tartottak, és igen, próbáljunk meg zöldebbek lenni, és hát legyünk optimisták is, hogy a nemzetközi helyzet, a háborús helyzet az nem lesz rosszabb, hanem jobbra fordul a következő időszakban is. Tartsanak velünk a következőkben is, itt a 24 pluszban, hiszen be fogunk számolni az aktualitásokról. Szép estét önöknek a viszontlátásra!